Sziasztok! Valóban. Szpozsánszki Istvánnak hívnak, vagy Flaki. És a Firefox OS-ről, hallottál valaki a Firefox OS-ről? Azért az így jó. Szóval a Firefox OS így röviden, a Mozilla-ról azért már mindenki hallott, ugye? Jó. Szóval a Mozilla-nál a Firefox OS egy új néhány éve indult kezdeményezése, ami egy mobil telefonos operációs rendszert próbál létrehozni, és szintiszta web technológiák segítségével. Mint láthatjátok, már eljutunk lassan a 2.5-ös változatig, ez nagyjából 3 éve ezelőtt jelent meg az 1.0-as változat, azóta már volt sok minden. Árusították Magyarországon is így időben, aztán most már annyira nem. De hogy ez majd, hogy árusítják-e Magyarországon, az majd kevéssé fog lényeges lenni a közeljövőben, hál' Istennek, és majd ezt is megtudjátok nem sokára, hogy miért. Szóval, hogy a Firefox OS egy teljesen mobil web alapú operációs rendszer, mobiltelefonokra és mindenféle egyéb mobileszközre, gondolunk itt akár tabletre, stb. Is használható. A fő célja az, hogy a web technológiákkal legyenek képes alkalmazásokat készíteni a rendszerre, és csak web technológiákat használva képesek legyetek a rendszer minden lehetőségét elérni. Már említettem, hogy mobiltelefonokra fókuszál a Firefox OS is. Ha voltatok Mozilla-s eseményekkel az utóbbi 2 évben, szinte biztos, hogy láttatok már Firefox OS-es telefon. Ugye említettem, hogy a Telekom és a Telenor Magyarországon is árusított bizonyos készülékeket, ezek aztán vegyes fogadtatásban részesültek. Frissítések hiánya, elmaradása miatt és hasonló problémák miatt. Illetve hogy ugye tudjuk azt is, hogy a Mozilla az nagyon sokáig a Firefox OS-sel az alacsony piaci szegmensre fókuszált és az olcsó telefonok piacára. Na ez az, ami most meg fog változni. Ugyanis egészen új fordulatot vesz a Mozilla-nak a Firefox OS-hez való hozzáállása a közeljövőben. És igyekszenek az eddig nem sikeres, eddig ugye a fő az a telekommunikációs cégekkel való fókusz jelenik meg a Mozilla-nál. Ezt most felváltja egy a community-re, a támogatókra, a kontributorokra építő egy elég erős fókusz, aminek több része is van. Például a community-re bízzák bizonyos Firefox OS, bizonyos telefonok Firefox OS-sel való ellátását, portolását, illetve hogy a sokkal nagyobb részt fognak vállalni a közösségben létrevő kontributorok a rendszer fejlesztéséből is. És hogy ezt hogyan próbálják elérni, aki látja a kijelzőn, ez egy Sony Xperia tablet, illetve Sony Xperia Z3 kompakt telefon. A lenti linken találtok egy bejegyzést, a blogjegy bejegyzést, ami leírja nektek azt, hogy ha rendelkeztek egy ilyen Sony Xperia telefonnal, akkor azt milyen módon tudtok Firefox OS rendszert csiholni erre a készülékre. Természetesen a Firefox OS teljes egészében open source, így az internetről kicsekkolva, teljesen saját gépen, kicsit megizzasztva a masinát, a processzorát, képesek vagytok forráskódból újra buildelni a rendszert és felfresselni ezt, felmásolni ezt a telefonotokra. Ennek ugye az az előnye a korábbiakkal ellentétben, akinek volt már, vagy próbált már mondjuk Firefox-os fejlesztői telefonot rendelni, azt tudja, hogy itt a külföldről jön, drága, vámolni kell, szívás van vele, elveszik, összetörik, nem tudom, nincs szerviz. Most ez megszűnik ezen a ponton, ugyanis ezen a ponton bármikor besétálhattok egy boltba, akár az Electroworkbe, vagy bármelyik másik áruházba, vagy éppen a kedvenc sarki mobiltelefonosokról, és egy készüléket ott véve vásárolva egy nagyjából 15 perces procedúra során a bootloadert kinyitva Firefox OS tudtok flash-elni rá. A hosszú távú cél az, hogy ezt nyilván nektek, többnyire az open source community-nek ez nem okoz problémát, természetesen ettől nem lesznek tömegeknek Firefox OS-es telefonja a világon. Hosszú távon rendelkezésre fog majd állni, ez már tesztelési fázisban van, egy Firefox OS plugin, ami ezt létrehozza nektek. Tehát, hogy mindösszesen a számítógépetekhez csatlakoztatva a telefont,
és a Firefox böngészőt elindítva automatikusan letöltődik egy plugin, amely plugin a telefonatok Firefox OS-é alakítását el tudja végezni. Akit érdekel, fel lesznek majd a linkek, utána fog olvasni ennek a dolognak. Van még egy lépés, ez a B2G Droid nevezetű dolog. Aki már használt a saját telefonján, androidos telefonján egyedi homescreen-t, az nagyjából tudja, hogy mire kell számítani, akkor, amikor a B2G Droidot letölti. Ugye alapvetően a Firefox OS egy a Linux kernel részét tartja meg csak az Androidnak, és mindenféle Java és egyéb közbeépülő egységek nélkül ezen fut a Firefox webes motorra, és erre indul maga az operációs rendszer. Ami itt történik, az, hogy egy eszközre letöltve ezt a B2G Droid rendszer, a Firefox OS Gaia felhasználói felületét, ezt a webes felületét tudjátok használni, mint hogyha gyakorlatilag egy Firefox Android rendszeren futna maga az operációs rendszer. A Firefox Android rész támogatja és szolgáltatja itt a különböző hardware-es hozzáféréseket, kamerához és egyéb rendszerekhez való hozzáféréseket, és természetesen ennek a rendszernek meg van az az előnye, hogy nem szükséges megszabadulnotok az Android rendszertől, anélkül tudjátok kipróbálni a Firefox-os rendszert, hogy az Androidos rendszertől feladnátok. Igen. A két betűt feloldod a kettes két oldalán, hogy mit jelent? Igen. A B2G az a Boot to Gecko rövidítése. Boot to Gecko volt eleinte, még a legelső pillanatban a Firefox OS neve. Ugye a Gecko az a Firefoxnak a böngésző motorjának a neve, a Gecko Engine, ez a webes megjelenítő motor, és a legelső kísérletek azzal teltek, hogy összezártak néhány fejlesztőt egy irodában egy androidos telefonnal, és ezek fejlesztők egy ilyen Gecko rendszert ráhúzkáltak egy androidos nyílt forráskódú kernelre. Igazából ez a történet, egy historikus történet a Firefox OS megszületése mögött is, aztán a brand szempontjából egy Firefox OS nevezték el ezt a dolgot. Igen? És ez a B2G Droid, ez az Androidnak a renderét és a JavaScript értelmezőjét fogja használni? Nem, tehát hogy, ugye ugyanúgy, ahogy a Firefox for Android magát a Gecko motort portolja az Android rendszerre, tehát Java nyelven fut. Ugye ahogy ez lassabb is, mint hogyha... Természetesen, igen. Tehát nyilván itt ugye az a... Tehát, hogy itt a... Igen, tehát hogy az E3 Compact, ezt nem említettem, de hogy ő nagyjából egy évvel ezelőtti csúcskategóriás telefonja a Sony-nak. Ez egy 4 magos telefon, 2 GB memóriával, stb. Tehát hogy a viszonylag kevés problémája van egy ilyen felszíni rendszer futtatására. Itt nyilván nem a tömegek elérése a cél, hanem az, hogy viszonylagos súrlódások nélkül bárki kipróbálhassa ezt a rendszert, nyilván a teljesítményben elmarad attól, mint hogyha a rendszer maga az Android és a mindenféle fordítók és a Java rész kikerülése nélkül magára a hardware-en és a Linux kernel futna. Tehát, hogy ezt erre lett kitalálva, hogy azok is kipróbálhassák a rendszert, akik csak egy telefonnal rendelkeznek, és ez az egy telefon az a mindennapos telefonjuk, és nem szeretnék, hogyha elvesztenék róla az adatokat azzal, hogy újra fresh-elik és egy operációs rendszert váltanak, vagy meg szeretnék őrizni a bizonyos androidos alkalmazásokat, amelyeket nem tud még a Firefox OS pótolni. És a 2.5-ös verzióról jövő hónapban fog megjelenni. A 2.5-ös verzióban jó néhány új változás és új funkció, sokat kért és sokat hiányolt funkció fog megjelenni. Ilyen például, ugyebár aki Firefoxot használt, az valószínűleg legalább egy kiterjesztést használt már rajta, így örömmel jelentettem, hogy Firefox OS 2.5-ös verziójával támogatni fogja a kiegészítőket, az ilyen különböző extensioneket. Itt ráadásként ugye még asztali és Firefox OS kliensek közötti tehát, hogy a kompatibilitás meg fog valósulni az asztali és a mobil
két elterjesztések között is, azaz, hogyha valaki mobil Firefox OS-es kiterjesztést ír, akkor az kompatibilis lesz, vagy legalábbis nagyon könnyen portolható az asztali változatra is. Nagyon sok közös kódrészlet lesz a két rendszer között. Ugye, aki hallott mostanában, az tudja, hogy a Firefox asztali böngésző részében egy elég nagy átalakítás folyik a kiegészítések terén. Ez nem kismértékben azért is van, hogy az asztali és a mobilos kiterjesztéseket egy szintre hozzák, és egy közös levezetőre hozzák. Vannak kérdésem? Igen? Mi a különbség a között, hogy egy kiegészítőt teszek fel, meg a között, hogy egy appot teszek fel? Nagyon érdekes a kérdés, igen. A válasz pedig nagyjából annyi, hogy más a manifest file-ban 2 byte. Ugye ez azért nem teljesen igaz, de hogy nyilván a manifest file-ban jelölni kell azt, hogy valaki egy addont szeretne, tehát egy ilyen kiterjesztést. És itt lehetős, ugye egyetlen különbség van az asztali appok és a kiegészítések között, és ez egy nagyon alapvető és lényeges különbség. Az, hogy a kiterjesztések, ugye JavaScript és CSS és egyéb fájlokat tartalmazhatnak, amelyek beépülnek más weboldalak vagy más web alkalmazások és alkalmazásokba. Ez gyakorlatilag, aki használt már Grismaki kiegészítéseket asztali böngészőn, az tudja, hogy miről van szó. Ezek kézzel bütykölhetnek bele bizonyos alkalmazásokba, mivel a Firefox OS teljes egészében webre épülő, ezért mind külsőre, mind pedig funkcionalitásban nagyon nagy teret és flexibilitást nyújt ez a módszer. Gyakorlatilag egyedi JavaScript kódokat futhatunk bizonyos websájtokon, illetve egyedi CSS és egyéb, ugye az Operánnal megemlítette valaki, az Operának volt annó olyan funkciója, és most mai napig is van, hogy egyedi CSS fájlokat rendelhettek a böngészőhöz, illetve a weboldalakhoz. Ezt egy manifest file segítségével alkalmazásokra, vagy webalkalmazásokra, weboldalakra lebontva tudjátok kezelni, hogy hol jelenjenek meg ezek a módosítások. Tehát alapvetően a kiegészítéseknél meg annyit, hogy jelen pillanatban még nem, de a Firefox OS 2.5 megjelentésekor kiegészítéseket is ugyanúgy tudtok majd letölteni, a marketplace-ről, mint ahogy most alkalmazásokat tudtok. Azaz, hogyha valaki készített egy tök jó kiegészítést, és már van egy tök jó kiegészítések, csak hogy egy példát mondjam, ugye mindenki ismeri a képernyő fényesség szabályozó csúszkát a legördülő notification bárba, hogy mondjuk az Androidon vagy bármilyen másik eszközön, ez ugye Firefox OS-ről eddig hiányzott, de hogy a webapi az természetesen ott volt a rendszerben, amely a kijelzőnek a szín kijelzőnek a fényességét módosította, így ez például bekerült egy néhány soros, egy, azt hiszem 50 vagy 100 soros add-on formájában fel lehet telepíteni, és bekerül egy ilyen képernyő fényesség szabályozó csúszka az értesítő menübe. Úgyhogy tehát hogy egészen komoly funkcionalitásokkal lehet kiegészíteni a rendszer, anélkül, hogy várnotok kellene például arra, hogy a Firefox OS egy új frissítése kijöjjön. És ezt persze meg lehet osztani egymáshoz is. Egy nagyon érdekes funkció, erre szeretnék nektek, ha nem az itt a laptopon. A Pinderen nevezetű funkció, erről szeretnék nektek mutatni egy videót, mert sokkal... Igen, lehet, hogy nincsen wifink. Jó, erre visszatérünk a végén. Ez egy nagyon érdekes funkció, már egy másfél perces videó, ami nagyon jól bemutatja, és hagyom, hogy inkább azt beszéljen helyettem. És akkor szerintem itt nagyon... nagyon hallgató fülekre fog találni az, hogy aki hallott már a Firefox 42-es újításairól, tehát hogy a desktop és az androidos Firefox 42 újításairól, ez szintén novemberben fog megjelenni. Aztán már hallotta az úgynevezett Private Browsing 2.0-t, vagyis az a 2.0-as ilyen privát böngésző ablakot. Ugye mindenki tudja, hogy a privát böngésző ablak nem privát. Aki ezt nem tudta, akkor annak most elmondja, hogy a privát böngésző ablak nem privát. A Chrome is, és nem tudom, az összes böngészővel figyelmeztet arra, hogy a, nem tudom,
az internet szolgáltatók úgy, ahogy látja, hogy mit böngészünk, stb. Szóval mindenki tudja, hogy ennek limitációi vannak. A legfőbb limitációi például abban nyilvánul meg, hogy aki hallott már a Lightbeam Projectről, ez a Mozilla-nak volt egy kiegészítése. A Lightbeam az arra volt feltelepítése után, elnavigáltuk egy weboldalra, és ez a Lightbeam böngésző kiegészítő megmutatta, hogy a által megnyitni próbált weboldal, legyen ez például az index.hu, hány külső website és szerver és egyéb weboldal számára küldött kéréseket, lekérdezéseket, amelyek szájtok mindegyiket tudott minket követni. Ugye mindenki, éppen a Gábor kérdezte legutóbb, hogy miért gyakorlatnak minket az utóbbi időben egyre több szájton a cookie-k elfogadásával. Ez az európai szabályozás próbálkozása arra, hogy a felhasználó figyelmét felhívják arra, hogy bizonyos szájtok cookie-kat hoznak létre a gépeden, és ezzel képesek az online webes tevékenységedet nyomon követni. Aki ezzel már találkozott, és ebben már belefutott, azt tudja, hogy mi ez a Lightbeam böngésző addon. Gyakorlatilag megjelenítette azokat a szájtokat, amelyekre a weboldal megnyitásakor a böngésző még elnavigál. Ez bőven 60-70 felett is lehet egy nagyobb szájtnál. Az összes külső hirdető cég és Google Analytics és minden egyéb szerver együtt, miközben mi csak egy cikket szerettünk volna elolvasni. Erre próbál megoldást nyújtani a Private Browsing 2.0-nak a Tracking Protection-je. Ez jelen pillanatban már a Firefox 42 beta változatában ki is tudjátok próbálni, és akinek van hozzá kedve, azt szeretném is megkérni, hogy ezt tegye meg. És a visszajelzések alapján tudják tovább finomítani a funkciót. Amiről itt szó van, az, hogy a korábbi privát böngésző móddal ellentétben, az új privát böngészési módban a Firefox böngésző és a Firefox OS is blokkolja azokat a külső szájtokat, amelyekre a kérések érkeznek a weboldal megnyitása közben. Aki hallott mostanában az Apple újításáról, a content blockerekről, azaz a tartalomszűrőkről, némileg hasonló a koncepció mindkét technológia mögött, aki használná életében AdBlock Plus-t, azt szintén tudja, hogy miről van szó. Ez az oldalról bizonyos ellenek letiltásra kerülnek, így mivel nem megy el a böngészőnek a kérése ezen a oldalak irányába, ezért ezek az oldalak nem képesek nyomon követni az aktivitásokat a webben. Ugye ez a Google Analytics-től kezdve a Facebook Live gombjain keresztül mindenhol megtörténik. Nagy különbség például az Apple Content Blockerével ellentétben, hogy míg az Apple ezt minden oldalra kiterjeszti, és mondjuk ellentétben megjelenik például a saját weboldalain olyan nem blokkolható hirdetéseket, amelyeket sehogy nem lehet blokkolni, így a Firefoxnál és a Mozilla böngészőknél viszont csak is kizárólag privát böngészési módban elérhetik el ezeket a külső hivatkozásokat, és például a desktop böngészőben lehetőség is lesz erre, hogy a blokkolt oldaltartalmakat saját felelőssége mindenki megjeleníthesse. Tehát, hogy nem maximálisan megmarad a kontroll, az irányítása a böngészőtök felett. Igen? Akkor ez ilyen adatbázis alapú blokkolás lesz? Igen, tehát hogy van részben adatbázis része is, de tehát, hogy egy részben adatbázisra épül, részben pedig a külső, ahol nincsen adatbázis, illetve hogyha nem, valaki nem szeretné, hogy az adatbázisokat letöltse és hogy ezzel működjön, annak lehetősége van azt mondani, hogy minden külső oldalt, minden külső domain blokkoljon a böngészőt. Nem hosszod ezt a kettőt így össze? Most mint a jelenlegi private mód az a lokál contentet nem tárolja. Ez pedig ugye bontja a kapcsolatokat nem az adott szerverre. Igen. Ezt a kettőt nem függetlenül kell egymástól működtetni, ha én akarom? Hát ez egy érdekes kérdés. Igazából alapvetően, hogyha valaki ismeri, hogy mit csinál jelen pillanatban a privát böngészési mód,
És ezt sajnos nem mindenki ismeri, tehát nincs teljesen tisztában azzal, hogy mi az, ami valójában történik a privát böngészési mód megnyitásakor, hogy ugyebár úgymond a böngésző elfelejti mindazt, ami a böngészés során történik. De hogy a név és hogy maga maga ez a funkciónak a megjelenése, ez nem ezt sugallta nagyon sokaknak, és azért nagyon sokak nincsenek ezzel tisztában, és nagyon sokan ezek úgy használták, hogy ez valóban erre való. A Mozilla erre mondta azt, hogy ők most egészen új módszereket próbálnak, vagy keresgélnek olyan dolgokat. Ugye hányan vagyunk azok, akik például valaha is azért nyitotta például privát böngészési módot, mert két Gmail accountjuk van, és a másodikba be akartak jelentkezni ugyanabban a böngészőben. Szerintem ilyen mindenki volt. Most például ez egy ugyanolyan dolog, hogy valami olyasmire használják a funkciót, amire nem erre lett tervezve, vagy nem erre lett szám, és ilyenkor meg kell nyilván vizsgálni azt, hogy hogyan lehetne ezt a funkciót kényelmesebbé tenni a felhasználó számára. Tehát, hogy éppen ezért is említettem azt, hogy ha valakinek van hozzá kedve, az a Firefox bétát letöltve, kipróbálhatja a funkciót, és pontosan ilyen visszajelzéseket várnak a Mozilla részéről. Ugye nyilván, tehát ugye ezt már azt az új funkciót megelőzte egy kutatási fázis, amely kutatási fázis való erre jött rá, hogy a felhasználók nagyon nagy része nincs tisztában azzal, hogy a privát böngészés üzemmód nem annyira privát, mint amennyire gondolják. És ezen próbál a Mozilla ezzel a lehetőséggel segíteni. Az, hogy ez mennyire szétválasztandó külső funkció kéne, hogy legyen, vagy pedig beépített ebbe a funkcióba, ez nyilván egy elhatárolás, egy döntés kérdése. Igen, megint alszik egyet. Így van, és ezen kívül lesz még jó néhány funkció is. Például egy funkció, ami nem lesz. A hangfelismerés válik úgy néven futott, és most úgy látom, nincs engem wifi továbbra sem. Ezt mindjárt csiholunk. A hangfelismerés megint csak egy egészen más hozzáállást próbál a Mozilla-ig, mint általában. Ugye mindenki használt már Google Now-t, vagy biztos használtatok már, vagy hallottatok már a Google Now-ról, vagy éppen az Apple Siri-ről. Microsoft Cortana rengeteg van. Ez mindegyik úgy működik, hogy a hangfelvételt egy szerverre továbbítja, amely a Google szerveri segítségével, vagy az éppen aktuális szolgáltató szerveri segítségével felismeri a beszédet. Aha. Jó lesz ez. A Cortana és az összes böngész és az összes ilyen rendszer így működik, hogy a felismerését a szövegnek a távoli szerverek végzik. Ez természetesen nem mindig egy ideális eset, például offline nem működnek a dolgok, illetve ugyanúgy privacy problémákat is felvetnek. A Firefox OS-ra beépítése fog kerülni, és sajnos a 2.5-et ez nem fogja már elérni. Ezt épp a héten derült ki, hogy nem, hogy le fognak csúszni a 2.5-ről, de hogy már például akik egyedileg építik a Shell Firefox OS buildjüket, ők ki tudják próbálni. Semmi gond. Tehát, hogy ami a lényeges és érdekes ebben, hogy egy nyelvfelismerő szoftver ugye eléggé problémás megépíteni. Nyilván nagyon sok tesztelés és nagyon sok fejlesztésre van a szükség, nem. És a Firefox OS 2.5-ös verziójái azokban, amelyekben még benne van a hangfelismerés, ezek egészen pontosan 12 megával foglalnak többet a telefonnak a flash tárolóján, mint a hangfelismerés nélküli változatok. Azaz egészen pontosan egy helyi, lokális hangfelismerést 12 megába bele lehet építeni az eszközbe. Természetesen nem lesz olyan okos, és nem fog 179 nyelven érteni, mint a Google-nek a nyelvfelismerője, tehát hogy ezek a rendszerek nagyon komoly neurális hálókra is, és nagyon komoly adatokra is, és minden egyébre épülnek. De hogy egy alapvető, és a videóhoz például ezt próbálnám demonstrálni, hogy ugye a maga a hangfelismerés része az egészen jól működik, például hogyha valaki el szeretné indítani az elejátszót, vagy pedig szeretné hívni valakit a kontaktlistájából,
akkor ez a dolog ez már egészen hasznos, egészen jól működik. Tehát ugye a Siri szintű intelligenciára nem szabad számítani, de hogy egy alapvető hangfelismerés és egy offline működő privacy szempontokat szem előtartó funkcióra van lehetőség. Másik lehetőség az a ViewSource, itt is van egy videó, de ezt mindenki el tudja szerintem képzelni magának. Gyakorlatilag annyit jelent, hogy mivel a maga az operációs rendszer és az összes alkalmazás HTML alapokra épül, a Firefox OS 2.5 végre lehetőséget biztosít arra, hogy a forrás kódot, ugye a forrás megtekintése, ez minden bővészének sajátja, és ez most már Firefox OS-en is elérhető lesz. Ezt egyik meg mobil bővészem sem tudja a mai napig sem. Igen, nagyon fontos shoutout, és lesz egy mobil konferencia, pontosan egy web konferencia, idén is. Aki már volt itt, az tudja, hogy nagyon nagy bulit, nagyon jó előadókkal, és nagyon ingyen van, úgyhogy mindenki regisztráljon és jöjjön el november 14-én az Óbudai Egyetemre. Ez egy szombati nap. Várunk benneteket, nagyjából 20 előadóval, nagyon jó előadásokkal, és lesz idén is pozillástrand, amit mindenképpen érdemes meglátogatni, ugyanis hogy a fent látható Firefox OS-es Sony Xperia telefonokon és a Firefox OS 2.5-ön kívül nem csak ezeket próbálhatjátok ki, hanem a Mozilla-nak a WebVR headsete is tiszteletét teszi nálunk. Szóval, hogyha még nem hallottatok a WebVR-ról, vagy ha hallottatok, akkor meg főleg, és szeretnétek kipróbálni, hogy milyen az, hogy egy teljes egészében megtanulják a működő virtuális valóság élményt tudtok nyújtani a felhasználónak mindössze egy weboldal és JavaScript segítségével, és hogy ez hogyan is néz ki élőben, akkor mindenképpen nézzétek el hozzá a strandra. És a fenti linken találjátok a szlájdokat, ez a slides.com/flaki/fxos-25. A linkeken találtok egy csomó megjegyzést és információkat és hasonlókat. És próbálkozást még teszek, hát ha sikerül a pintura funkciót megmutatni, ha nem, akkor... Tehát, hogy amit látni fogtok, ez ugye a Firefox-os felülete, és a bal felső sarokban lehetőségetek van a úgynevezett kitűzni bizonyos weboldalakat a főképernyőre. Weboldalakat, fényképeket, és minden egyéb tartalmat is, ez ugye ez egy kifejezetten, ugye aki már használt, mondjuk aki sokat használ mondjuk bookmarkokat, tehát könnyjelzőket, vagy aki mondjuk a böngészőnek a kiinduló, ugye ezeket a mozaik, a tájlokat gyakran használja, az valóban hiányolhat azt a funkciót, hogy miért nem tud például tájlokat létrehozni egy webalapú mobiltelefonon, és erre lesz lehetőség. És nem csak, hogy tehát itt láthatjátok ikonokat, tehát egy egész websájtokat, vagy web alkalmazásokat, van lehetőségetek kitűzni a főképernyőre, illetve a kedvenc részeiteket, a kedvenc részeket ezekből a web alkalmazásokból legyen az egy cikk, amit el szeretnétek olvasni később, egy kép, amit meg szeretnétek mutatni majd a kollégátoknak, stb. Lehetőségetek van ezeket a linkeket közvetlenül a főképernyőről, a telefonkezdő képernyőről elérni. És ez is arra törekszik ebben ez a funkció és a Mozilla, hogy próbálja kicsit, tényleg ők mindig webbinek mondják, azaz kicsit webesebbé tenni valóban a mobiltelefonos élmény. És köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, ha van esetleg kérdés, akkor tegyétek fel.
Igen? A videóban volt egy kis késés a új mozdulat, meg a megtörténés között, tehát ugye igen? Nem azt mondom, hogy lakolt, nem szabadt annyira meg, de inkább olyan nem nehezen. Igen. Szóval ez, ez ilyen a demo videónál már azért annyira... De ez egy belső, amire elgondolsz, ugye? De igen, csak hogy... Igen, ez a... Ez egyrészt igen, tehát hogy ez egy nem egy demo videó, ez egy belső minta. Tehát hogy itt minden nightly változott, amit itt látok, tehát hogy ez nem végleges változat. Másrészt pedig igen, tehát hogy ez az alkalmazás váltó, ez most regresszió van rajta, tehát hogy visszaesett a valamelyik utóbbi frissítéseknél, úgyhogy ez itt most ilyen akadozik jelen pillanatban. Hogyha valaki Firefox OS-nek a master változatát használja, akkor annak feltűnik, hogy ez így lassú. De hogy ez 2.5-ös, tehát hogy végleges verzióban, tehát hogy itt említettem. És illetve, hogy itt egy Flame telefonon fut, tehát hogy a Flame telefon ugye ez a tavalyi fejlesztői referencia telefon, tehát hogy a Firefox OS az E3 kompakton nagyon szépen fut. Ezért is mondtam, hogy nézzetek el hozzánk novemberben, és meg tudjuk mutatni nektek, hogy tényleg, tehát hogy egy kifejezetten nagyon élvezhető felhasználó élmény volt. Én nagyon szeretek például rajta, nem tudom, tehát böngészni kifejezetten jobban szeretek rajta, mint Androidon. Tehát hogy ilyen, hogy Facebookozni, cikkeket olvasni, stb. Kifejezetten jobban szeretek, mint az Androidon. Tehát hogy ugyanazon a rendszeren, ugyanazon a telefonon a Firefox-ó esetben jó. Nyilván alkalmazások van több, mint például Instagram nem lesz Firefox-ó esetben. Kell még valaki eset? Igen. Privacy mondom. Igen. Volt egy TEDx cikk, hogy maga a böngésző, ránkódik, hogy ki a böngésző, abba felsorolja a plugineket, a böngésző verzió OS, OS típus és egyebek alapján egyértelműen be lehet azonosítani egy darab készüléket. Tehát nem egy embert, igen, hanem egy darab készüléket. A privacy módnál gondolom ezeket szépen tudjátok, és hogy terveztek olyat, hogy egy darab privacy azonosítót használtok. Tehát, hogy semmi plugin nem küldünk el, csak egy izét, tehát az a lényeg, hogy ne lehessen megkülönböztetni ez alapján a feljegyzés alapján a usereket. Igen.